Gondolatok a pincében. A labda egy betört ablakon keresztül leesett az alaksori folyosóra. Az egyik gyerek, a házmesterék 14 éves kislánya lebicegett érte. Szegénykének a villamos levágta a fél lábát, s boldog volt, ha labdát szedhetett a többieknek. Az alaksorban félhomály terjengett, de azért feltűnt neki, hogy egy sarokban megmozdult valami. – Cicos! – szólt oda a falábú házmester kislány. – Hát te hogy kerülsz ide, kis cicám? Fölkapta a labdát, s ahogy csak tudott, elsietett vele. Az öreg, csúnya és rosszagú patkány őt nézték cicának. Meghökkent. Így még nem beszélt vele senki. Eddig csak utálták, szénnel haigálták, vagy rémülten elmenekültek előle. Most jutott eszébe először, hogy milyen más lett volna minden, ha történetesen cicának születik. Sőt, mert ilyen telhetetlenek vagyunk, mindjárt tovább szőtte ábrányait. Hát még ha falábú házmester kislánynak születik. De ez már túlságosan szép volt. Ezt már el sem tudta képzelni.